Köszöntelek a csatornán. Ma egy egyszerű éjszakai munkatörténetét hoztam el nektek, ami a hegyek sűrűjében vált borzalommá. Ha tetszik, amit csinálok és szeretnél még ilyen videókat látni, akkor iratkozz fel és lájkold a videót. Most pedig készülj fel, mert a műszak elkezdődik, és a sötétség már nem csak a kerítésen kívül ólálkodik. Legyél én! 20 éves életunt magyar proli, akinek a legizgalmasabb tevékenysége az elmúlt hónapban egy akciós energiaital levadászása volt. Anyám minden áldott reggel úgy ront be a szobámba, mint egy rohamrendőr, és a fejemhez vágja, hogy 30 éves koromra is csak a villanyt fogyasztom. Elhatározom, hogy keresek valami melót, ahol nem kell emberekkel beszélni, mert a szociális készségeim egy darab száraz kenyérével vetekszenek. Böngészem a netet, és rátalálok egy hirdetésre. Éjszakai felügyelő kerestetik. Egy magánkézben lévő elszigetelt telephelyre a Bakony mélyén. A leírás egyszerű, csak ülni kell egy konténerben, nézni a monitorokat és óránként egyszer körbejárni a kerítést. A fizetés gyanúsan sok, több mint amit bármelyik multinál kapnék kezdőként. Gondolom biztos valami titkos raktár, ahol lopott cuccokat tárolnak, de ennyi pénzért még a fél szememet is lehunyom. Elmegyek a megbeszélt helyre, ami egy útszéli lelakott benzinkút a semmi közepén. A főnök egy vénember, akinek az arca olyan, mint egy gyűrött térkép, és annyi dohányfüst jön ki belőle, hogy azt hiszem, kigyulladt a tüdeje. Nem kérdez semmit a végzettségemről, csak a szemembe néz és azt mondja mély reket hangon. Fiam, egyetlen szabály van. Ha látsz valamit a kerítésen kívül, maradj bent. Ha hallasz valamit a tetőn, ne nézz fel. Ha pedig valaki a neveden szólít az erdőből, akkor tekerd fel a rádiót és várj reggelig. Nevetek magamban. Biztos valami helyi babona, vagy csak meg akar ijeszteni a vén róka, hogy ne lopjam el a készletet. Megkapom a kulcsokat, egy súlyos elemlámpát, meg egy régi telefont, amin csak egyetlen szám van elmentve. A telephely egy hatalmas, rozsdás vaskerítéssel körbevett plac, aminek a közepén egy betonépület és egy égig érő acéltorony áll. Körös körül csak a sötét, haragos zöld fenyves, ami úgy fest a szürkületben, mint egy seregnyi néma óriás. Se térerő, se internet, csak a természet meg én. A konténerem egy szűk fémdoboz, benne egy recsegő ágy, egy asztal meg egy 1000 éves monitor. A kamerák képe olyan szemcsés, mintha homokot szórtak volna a lencsére. Az első 2 éjszaka dögunalmas. Olvasok, kávét főzök a kis rezsón, és próbálom megfejteni, miért fizetnek nekem ennyit a nagy semmiért. A csend itt más, mint otthon a panelban. Otthon mindig hallani a szomszéd veszekedését, az autók zaját, a lift zizegését. Itt a csendnek súlya van. Olyan, mintha valami sűrű anyagként rátelepedne a vállamra. 3. éjszaka. Éjfél után járunk jóval. Kimegyek a konténer elé cigizni, mert bent már meg lehet fulladni a dohányfüsttől. A levegő hűvös, és valami furcsa szaga van. Nem az a friss erdőillat, amit a reklámokban ígérnek, hanem olyasmi, mint az égett gumi és a romlott hús keveréke. Elnyomom a csikket, és éppen indulnék befelé, amikor megáll a szívverésem. A tücskök elhallgatnak. Nem fokozatosan, hanem egyszerre, mintha valaki lekapcsolt volna egy kapcsolót. Az erdő szélén, ott, ahol a lámpa sárga fénye már elvész a sötétben, megmozdul valami. Először azt hiszem egy szarvas, de aztán látom a körvonalait. Túl magas, túlságosan vékony. A végtagjai olyan hosszúak, hogy a kezei majdnem a földet súrolják. Mozdulatlanul áll a fák között, és bár nem látom az arcát, érzem, hogy engem néz. Beugrom a konténerbe, és 3-szor rácsapom a reteszt az ajtóra. A monitorhoz ugrom, és elkezdem váltogatni a kamerákat. A 7-es kamera a hátsó kaput mutatja. Ott van, de már nem a fák között áll. Ott gubbaszt a kerítés tetején, mint valami hatalmas, beteg madár. A bőre a fekete-fehér képernyőn is sápatnak, szinte világítónak tűnik. Nincs rajta ruha, se szőr, csak az a feszülő, pergamenszerű bőr a csontjain. A feje lassan, nagyon lassan körbefordul, egyenesen bele a kamerába. Ekkor látom meg az arcát. Nincs orra, nincs füle, csak 2 hatalmas, sötét üreg a szemek helyén, és egy rés, ami a száját jelzi. A száj hirtelen kinyílik, és megszólal a rádió az asztalomon. Nem zene jön belőle, és nem is statikus zaj, hanem anyám hangja.
Kisfiam, nyisd ki az ajtót, nagyon fázom itt kint. A hang tiszta, minden hanglejtés stimmel, de van benne valami vízhangos, mintha egy üres barlang mélyéről jönne. A hideg veríték csorog le a gerincemen. Tudom, hogy anyám otthon alszik a városban, tudom, hogy ez nem ő, de a hang annyira valódi, hogy a kezem ösztönösen a zár felé nyúl. Ekkor eszembe jut a vénember figyelmeztetése. Tekerd fel a rádiót és várj. Remegő kézzel a maximumra csavarom a hangerőt. Valami gagyi popzene bömböl a kis hangszóróból, elnyomva a kinti suttogást. Leülök az ágyra, és az elemlámpát a kezemben szorongatom, mint valami fegyvert. Ekkor hallom meg az első ütést. Nem az ajtón, hanem a tetőn. Bum! A konténer megremeg, a plafonról rozsdás darabkák hullanak a hajamra. Valami nagyon nehéz landolt odafönt. Hallom a körmök csikorgását a fémlemezen. Olyan hang ez, mintha késeket éleznének egy köszörű kövön. A lény odafönt járkál. Lassú, nehéz léptekkel, amik alatt benyomódik az acél. Aztán hirtelen abba marad a zaj. Csend lesz újra. Csak a rádió üvöltése tölti be a teret. Várok percekig, talán órákig. Az időérzékem teljesen cserben hagy. A monitorra nézek. A 7-es kamera képe már csak statikus zaj. A 6-osé is. Sorra döglenek meg a kamerák, mintha valami egyszerűen kikapcsolná őket. Végül csak az 1-es marad, ami közvetlenül a konténer bejáratát mutatja. A képen látom az ajtót. És látom a kilincset. A kilincs lassan, centinként indul el lefelé. Valaki vagy valami próbálja benyitni. De a retesz tart. Ekkor a suttogás már nem a rádióból jön, hanem az ajtórésein keresztül szivárog, de mint a mérgező gáz. Most már nem anyám hangja az, hanem az enyém. Saját magamat hallom, ahogy sírva könyörgök kintről. Engedj be, kérlek, nagyon fáj, szét akarnak szedni, nyisd ki az ajtót. Majdnem elhányom magam a rémülettől. Hallom a saját lélegzetvételemet a falon túlról. Az a dolog odakint leutánoz engem, minden apró részletet. Beletemetem az arcomat a tenyerembe, és próbálok nem megőrülni. Ez csak egy rémálom, mondogatom magamban. Biztos valami halucinogén gáz szivárog a toronyból. De a szag, az a rothadó, fémes bűz most már bent is érezhető. Felnézek a plafonra. A konténer sarkában, ott, ahol a falak találkoznak, egy sötét, nedves folt kezd el terjedni. Nem víz az, hanem valami sűrű, fekete nyárka, ami lassan csöpögni kezd a padlóra. A cseppeknek nincs hangja, amikor földet érnek, csak elnyeli őket a sötétség. Hirtelen a rádió elhallgat, az elemlámpám fénye vibrálni kezd, majd kialszik. Sötétség. Olyan sötét van, hogy a saját kezemet sem látom az arcom előtt. Hallom, ahogy a retesz fémesen megcsikordul. Nem kívülről nyitják, belülről indul el a zár. Valami vékony, jéghideg új ér hozzá az arcomhoz a sötétben. Az új hosszú és a bőre érdes, mint a smirgli. Ne félj, suttogja a saját hangom a fülembe. Csak helyet cserélünk. Ki akarok sikítani, de a torkom összeszorul. Érzem, ahogy a lábam felemelkedik a földről. Nincs súlyom. A konténer fala mintha távolodna, vagy én távolodom tőle. Hallom a szél zúgását és a fenyőágak recsenését. Hideg van. Olyan hideg, amitől megfagy a vér a vénáimban. Hirtelen fény villan, a nat első sugarai áttörnek a ködös erdőn. Ott fekszem a konténer melletti sárban, az arcomat mocsaras víz borítja. A ruhám cafatokban lóg rajtam, és a testem minden porcikája sajog. Felnézek a konténerre, az ajtó tárva nyitva. A bent lévő asztalnál ül valaki. Háttal áll nekem, de látom a kopott kulóveremet, amit tegnap vettem fel. Látom a kúcos hajamat. A lény ott ül a székemben, és kényelmesen kortyolgatja a kávémat. Lassan megfordul. Az én arcom van rajta. De a szemei, azok még mindig csak sötét, tátongó üregek. Rám mosolyog az én számmal, és int egyet a kezével, mintha csak azt mondaná, ideje hazamenni. Megpróbálok felállni, de a végtagjaim nem engedelmeskednek. A térdeim furcsán feszülnek, mintha át akarnának fordulni a másik irányba. A kezeim megnyúlnak, az ujjaim hegye élesedik.
Nem tudok beszélni, csak egy mély, torokhangú suttogás jön ki a torkomon. Nézem, ahogy a lény, aki most már én vagyok, összeszedi a cuccaimat. Felveszi a hátizsákomat, bezárja a konténert és elindul a parkoló felé. Hallom, ahogy beindítja az autómat. Látom, ahogy kihajt a kapun és elindul a város felé. Anyámhoz, a barátaimhoz, az életembe. Én pedig itt maradok. Behúzódom az árnyékok közé, mert a napfény égeti a sápad bőrömet. Éhes vagyok. De ez az éhség nem olyan, amit egy zsemle csillapítani tudna. Ez az éhség mélyebb. Hallom, ahogy egy autó kanyarodik a benzinkút felől. Egy újabb szerencsétlen érkezik a hirdetésre. Egy újabb ember, aki nem tudja, mi vár rá az éjszakai műszakban. Várok a fák között. Várok, amíg leszáll az est. És amikor majd kimegy cigizni a konténer elé, ott leszek a fényszélén. És a saját hangján fogom hívni. Mert a bakonyban a csend sosem üres. És a hirdetéseknek mindig van ára. Legyél én, és tudd meg, milyen érzés, amikor a saját életed néz vissza rád a kerítésen túlról. A következő műszak hamarosan kezdődik. Te jössz.